Labdaszerzés a középpályán. Fecesin. Jannikot indítja. Jannik a 16-oson belül gól. Az 5. percben megszerzi a vezetést a Debrecen. Jannik első gólja a Loki színeiben bajnoki találkozón. Kitűnő labdát kapott Fecesintől, és nagyon higgadtan értékesítette is a helyzetet. Véghiába nyúlt a labdáért. Hajszá pontosan helyezte el a kapus mellett a labdát Jannik. Bernát dob. Jannik. Bernát. Jannik. Szép a csel a 16-oson belül, Mileusznics ott csapta be, Jannik gól! Jannik második gólja, 2-0. Volt némi szerencséje is Janniknak a befejezésnél, de előtte nagyon kibabrált Mileusznicssal. Mileusznics elcsúszott. Felperdül a labda. És a kapu közepében landol. Jannik nagyon rászette a vasas védőjét. És a kimozduló vég sem jelentett akadályt. Remili mutatja magát. És esik nagyot. Ramosnak pedig már van egy sárga lapja. Ramos aligha nem tudja, hogy mi a sorsa. A 24. percben Ramos kiállítása miatt 10 főre fogyatkozik a Debrecen. És ez most némiképp új helyzetet teremt. Mehet tovább. Szép labdaszerzés után Koulibaly remekül vette át Mendoza mellett. Középen Cvitkovics várja a labdát, Cvitkovics gól! A 93. percben a Debrecen még növeli is az előnyét. 3-0. Így aztán végképp magabiztos a hazai siker. Mélységből jön Cvitkovics. Tökéletesen rajzolta oda elé a labdát Koulibaly. Cvitkovics pedig kapásból. Gyönyörű mozdulattal a léc alá zúdítja a labdát.